Évezredek óta a rendszer szándékosan elnyomja azt az igazságot, hogy kik vagyunk isteni lények korlátlan potenciállal. Az olyan felébredt avatárok, mint Jézus, Buddha, Krisna és sokan mások, azért jöttek, hogy emlékeztessék az emberiséget erre az erőre, hogy megmutassák, hogy a csodák, a gyógyulás, a telepátia és maga a fény nem a kiválasztottak számára fenntartott ajándékok, hanem a teljesen felébredt lélek természetes állapota. Nem azért jöttek, hogy imádják őket, hanem hogy másokat is arra inspiráljanak, hogy olyanokká váljanak, mint ők, tudatos teremtőkké, akik mindenben harmóniában élnek a forrással. De idővel szavaikat eltorzították, tanításaikat eltorzították, üzenetüket pedig félelem, kontroll és dogma temette el. Az emberiséget arra tanították, hogy kívül keresse az üdvösséget, várjon egy megváltóra, térdeljen le bálványok előtt elfelejtve, hogy mindannyian ugyanazon isteni tudat töredékei vagyunk. Nincs elkülönülés. Nincs megváltó. Te vagy a saját megváltód. A lázadás legnagyobb cselekedete az önmegvalósítás, visszaszerezni a belső erődet, emlékezni isteni természetedre, és felülemelkedni az illúziókon, amelyek álomba ringatnak.